de az olyan egyszerűnek tűnő termékkel is gond van, mint a tepertő, ami évek óta ehetetlen, mert tele van törmelékkel. Nézze, uram! Amit megeszik az ember, az a sajátja, az az övé. Ebbe bizonytalan világban ki tudja, mi történik holnap. Amit megeszek, az az enyém. Az itt van, azt el nem veszi senki tőlem. Vallod, hogy mindent, amit megeszel, azt tőled senki nem veheti el. Lógnak a spájzban az oldalasok, bukszádban hasalnak a százasok, hisz nem lehet tudni, hogy holnap mi lesz, hisz nem lehet tudni, hogy holnap mi lesz. Feleségemmel kiszámítottuk, hogy ketten keresünk 5400 forintot. Egy lakására 600-700 ezer forint. 30-40 év, mire egy lakást összeszedünk. Nem tudunk mit csinálni. Eszünk. Mit ettem a héten? Hétfőn reggel ettem kocsonyát, délre káposztát, estére káposztát. Kedden reggel ettem kenyeret, délre kenyeret, estére sóskamártást. Neked mi a kedvenc ételed? Nekem a kedvenc ételem a csigaleves és a grillcsirke. A kirántott hús és a rizse. Kedvenc ételem a nyúlhús. Mákos tészta. Húsleves. Diós tészta. Töltött káposzta. Aranygaluska. A pirított máj. Túrós palacsinta. Nekem a banán kedves ételem. Az evés Magyarországon szent dolog. Evés közben zavarni a magyart a legnagyobb illetlenség. Háborúban? Nem hallott róla? Hát valamit a tévén mondott, de hát nem nagyon figyeltem oda. Amerikába vagy Ázsiába? Nem, Irak és Irán. Irak és Irán? A négerek mindig háborúznak. Azok számára, akik ismerik a tudósok által megrajzolt képet, nem jelenthet gondot kiválasztani a tömegből egy igazi, egy tipikus magyart.